a Playtem Biturbóval. Sziasztok! Az lenne a kérdésem, hogy te kit tartasz a YouTube-on ilyen kiemelkedő videósnak? Na ez egy masszívan jó kérdés. Az a baj, mivel nagyon sok magyart nem nézek, hanem inkább, hogyha nézek valakit, akkor inkább a külföldieket, hogy az angolomat ugye egy szinten tartsam. Kettő pedig, hogy hát ha olyan szavakat hallok, hogy mondott komplexumot, amit szeretnék átvenni, és ez bejó hangzik. Így nagyon magyarokat nem nézek, viszont egy-két munkásságát szoktam nézni Radics Petinek, nem mindegyiket, de az egy-kettőre rá szoktam nézni, illetve hát a VR-os srácokat, annak a tech részleget mindenféleképpen, és a Magyaros Csabának a külföldi, illetve belföldi epőtermékes utcairól miatt választottam ilyen telót, azokat szoktam nézegetni. Ha jól tudom, itt te civilben másra is foglalkozol, ez pontosan mi lenne? Jelen pillanatban egy Soundtech cégnél vagyok, egyszer marketing asszisztens, tehát nem fő emberke, hanem egy ilyen hozzácsapódott asszisztens, ilyen besegítek, ahol tudok kategória, de rettentő szimpatikusok a főnökeim, megértőek, hogyha egyszer-kétszer nem érek rá, mert éppen rendezvény van, vagy videózat, vagy látom, vagy bármi egyéb. Úgyhogy nagyon-nagyon örülök ennek a melónak most. És egy 15-20 év után hol tudnál elképzelni magadat, mivel foglalkoznám? Hát bár, hogyha a parlamentben lévő IQ-számot érzem, akkor ott nem, amúgy nem tudom, az a baj, ennyire előre nem gondolkodok. Én úgy vele, hogy az elkövetkező 5 évet nagyjából tudom, de nyilván az, hogy befejeznem a kulit, az, hogy talán esetlegesen ki menjek külföldre, mert Amerikába amúgy ki szeretnék jutni. Úgy nyilván ez nem az 5 éves tervem, hanem azért kicsit szűkebb időintervallum, de mindenféleképpen az, hogy az elkövetkező időszakban az iskolát fejezem be, jogsit rakjam le, legyek olyan ilyen semmit mondó vágyaim vannak. Az, hogy 10 év, 20 év, 30 év múlva hol leszek, nem tudom, addig lehet, hogy kihullik az össze fogam, és már nem lesznek annyian a nézőim, vagy mit, bármi történhet addig, ennyire előre nem lehet tervezni, szerintem. Ugye tudjuk, hogy egyik ismerősöd foglalkozik ilyen cosplayes témában, ez téged is vonz. Maga a cosplayes téma alapvetően igen, de csak az igényesebbek. Hát nem ez, amikor felmenjünk az eBay-re, rendelünk $500 egy maszkot, és akkor csak jól néz ki? Nem. Hanem az ilyen teljesen homemade, otthon összeragasztatja fél év, egy év, másfél év alatt összeragasztja magának egy szettjét és megjelenik, mert egy, az embereknek akkor látszik az elszántság az arcán, hogy ő már pedig egyesül azzal a karakterrel, amit megcsinál, mert időt, energiát és pénzt is ölt ebbe az egészbe, meg sokkal másabb, hogyha valamiben tényleg teljes odaadásra csinál, mint hogyha felveszem 10 perc, az jó vagyok, azt úgy vagyok. Úgyhogy nagyon-nagyon tetszik, de nyilván csak és kizárólag azok, amik minőségiek, és totál homemade. Nem azt mondom, hogy nem lehet egy-kettő vásárolt dolog, de persze. Nyilván azért a homemade az látszik, és ez nekem tetszik. Voltál ehhez hasonló, vagy ilyen témájú rendezvények? Egyen voltam, hogy most volt utoljára, illetve mondókonokon voltam, ahol az egész dolgról szól, meg az ilyen animés dolgokról, de vonzani vonz viszont. Mert tényleg jó dolog. Kicsit visszakanyarodunk erre a YouTube-os témára, per a külföldiekre. Ha lenne egy személy, akivel cserélhetnél, akármilyen téma, akárki, ki lenne az? Kötelező cserélnem? Nem. Nem akarok cserélni. Én a saját életemet akarom élni, amiken én keresztül mentem, én már csak ezzel a mentalitással tudom csinálni, azt nem akarok. Én maradék! Farkas, Norbert, a kopasz, a nevem. Nem cserélni senkivel. Nem azért, mert hogy úgy jó vagyok, vagy valami, hanem mert én vagyok én. Én így vélem. Nem akarnék fel, ha cosplayt kérdezel, igen, az már teljesen már. Szám zero, instant. Olyan göncöt szedik magamról, hogy csak a szememet látnátok, srácok. A másik, amiben még gondolkoztam, illetve már nagyon régóta fedzegetem, hogy ilyen nagyon belépő szintű, hát ha bepróbálkozunk ilyen, meg egy hitben. Hát most kopasz vagyok, nagyjából van kiállásom hozzá, talán összejönne. De nyilván ott is van a költség, mert hogyha már normálisan akarok kinézni, akkor nem egy ilyen 3-5 szakót kérem. Hát igen. És azért annak viszont van ára. Eléggé volt. Igen. De mondom például, Sub-Zero, Scorpion is még talán, tehát én mortálban vagyok és őrült. Nagyon szívesen el tudnám magam képzelni, mert hogyha tegyük felséget, kigyúrom magam, akkor kicsit összeszedem magam, és Krillinnek így befötyözöm a homlokomat, de nagyon-nagyon volt ez az egész dolog, és azt mondom, hogy király. Na, oda például el tudnám képzelni magam, de így személyek nem. Illetve volna, köszönjük az idődet, és közel találkozunk. Érdek jó, sziasztok!